Van egy pesti olasz ismerősöm, akit Márkónak hívnak. Igen. Rozmár. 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 Ferencváros, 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 Ria, Ria, Hungária, Ria, Ria, Hungária, Ferencváros, Béla, megőrültél, mit csinálsz? Már nézzek, mindent leszólsz a földre! Már megint dobálod az összes ruháimat, ne bolonduljál meg, mindent leszólsz a földre! Jó, Istenem! Na, nézd oda, valamivel is szakadt, vagy beszakadt, vagy mi az? Jó van, elég lesz már, na ne ködjél már! Istenem már, korán reggel kezdi ezt a beszélt az emberrel. Ez az, jó van, dolgozzál legalább. Mert aztán mit veszöl föl megint? Meg kell nekem ezt vasalni. Na.
Na Béla, mit szólsz? Gyere, nézzél meg! Gyere, nézzél meg! Fölvettem a táncos cipőre. Ez a táncos ruhát? Ja. Jó, nem? Nem tudom. Táncolunk? Táncoljunk, na! De öltözzél ám te is már föl valahogy, nehogy már így legyél. Jó nyakkendőt is fölvenni. Melyiket nem ez? Nem. Ez nem. Pöccsösed, itt van ez. Nem, ez színben jobban. Ez a pupi, figyelj. Meg kalapomat is. Hol a kalapom? Na, jól nézek. Jó. Déluram, a Bélát. Ó, gyere. Nincs előbb. Minden ember. Kifizetjük a gázszámlát. Úgy. Gázszámlálunk is gondoltam. Vigyázz, be is megy! Ne szórakozzál! De! Megmondtam, hogy ne szórakozzál! Oké, ne mondtam, hogy ne mondtam! Béla! Már neki vágyja! Holondériáját járod! Már megint a holondériáját járod! Így semmi van, gyere, nézd! Jaj, Istenem! Mindig rájön! Jaj! Piros, várj! Jaj! Nézd meg! Piros! Ezt az anyukátok! Igen, ez anyukátok! Nézd meg, ez fa! És nézd meg ez! Ez fantasztikus, ez kék! Nézd meg ez! Nézd meg! Skót mintás! Nézd meg! Kanál! Nézd meg! Jaj! Ez te! Jaj, Istenem! Nézd meg, ez óriási! Nézd! Kapos! Szalj a lábad alá is! Így! Így ez is! Igen! Jaj, te Béla, te! Fölfattad anyu! Így Jaj, már megint az anyukád! megyek fürdeni! Jaj, anyuka csókolom! Jaj, de jó lesz itt!